Sziasztok! Itt van a nyár, a vakáció. Arra gondoltam, hogy felvennék nektek egy kis 15 perces gyakorlatsort, hiszen sokan vagytok, akik nem jutok el ilyenkor hozzánk Pilates órára. Legyen otthon mire gyakorolni. Gyakorlatokat ismeritek, akik hozzám járnak. Klasszikus gyakorlatsor lesz, mindenből egyetlen egy darab ismétlésszám lesz. Ha végére értünk egyszer, akkor még kétszer végig fogjuk csinálni a gyakorlatsort. Az elején a 100-asból lesz 100 darab, hogy egy kicsit a pulzusszámunkat felvegyük. Kezdjünk is hozzá. Állásban kezdjük. Összehúzod a két karod a mellkasod előtt, egyik láb keresztez a másik mögött. Szépen lassan kontrollal lefekszel a matracra. És felemeled fejed, állod jön a mellkasodhoz, feljön a lábkar, 5 ütemen keresztül veszed a levegőt, 5 ütemen keresztül fújj ki. Végig összeszorítod a combodat, két sarkad, hüvelyizomra rászorítasz, és tartod az erőközpontodat. Állod a mellkasod felé néz, és ütemesen pumpálsz a karoddal. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Veszed a levegőt, és kifújod. 2 nagy levegővételed van még. És az utolsó. Leteszed a lábad, leteszed a fejed, feljön a két kar, a füled mellé felgördül, és jön nagy levegőt veszel, és fújra gördülsz fel, csigolyáról csigolyára. Levegővételre gördülsz lassan vissza, és fújj ki a levegőt, leül a két kar. Egy lábkörzés, egy lábkör befelé, egy lábkör kifelé. Ollóval megcserél. Egy lábkör be, egy lábkör ki. Feljössz ülésbe, gurulni fogunk a hátadon, picit előrébb jössz, összegömbölyöd, vesz a levegő és fújj ki. Egy kicsit hátrébb jön, hassorozat jön, egy lábnyújtás, egy pár. Páros láb. Jól nyújtózzál felfelé, lefelé. Olló. 2 ütemre lejön a lábad, 1 ütemre fel és cseréled. Fent van a 2 láb, páros lábra engedés, 3 ütem. És 4-re fel, keresztező. Leteszed a lábad, leteszed a fejed, nyújtózz meg. Feljövünk ülésbe, jön a gerincnyújtás előre. Nagy levegőt veszel, megnyúlsz, fenék szorít, tartod az erőközpontodat, csigolyáról csigolyára gyere vissza. Behúzod a 2 lábad, megemel, megtartod, nyitod lábugényt a jön. Gördülsz hátra, és vissza megtart. Összezár a 2 láb, tubóhúzó. Egy lábkör az egyik irányba, másik a másik irányba. Fűrész jön, csípő vagy matrac, széles felpesz, nagy levegő, 3 ütemre nyújtózol, és feljössz, átfordulsz, 1, 2, és gyere fel. Hattyú jön. Hónod alá támaszkodsz, nagy levegővétel, megnyúlsz fejtetővel, erőközponttal, elnézel jobbra, fejkör, közép, másik oldal, és gördülsz le. Egy lábdogás jön, alkartámaszban van, ökölbe van a 2 kéz. Kétszer rúgsz, feneket felé cserélsz, és nem. Páros lábdogás. 3-szor rúgsz fenék felé, 2, 3, feljössz, másik oldal, és gyere fel. Letámaszkodsz vállad alatt, hátra jössz karmó pihenésbe, hátadra fogsz visszafeküdni, nyakhúzás jön, talpon van a kéz, nagy levegő, és újra gyere fel. Csigolyáról csigolyára kiegyenesedsz, egyenes háttal dőlsz hátra, majd billent a medence és gyere le. Oldallábsorozat jön, matrac végéhez helyezkedsz, 2 lábad a matrac elejénél, lenyúlsz a felső csípődből, emeled a lábad, 2 húzz előre, 2 hátra, egymáson van, megy fel a láb, és le. Egy pici lábkör, hátra is,
és hasra fekszel, mondjuk oda a kéz. 10-szer összeütöd a sarkokat, 5, 4, 3, 2, 1, majd jön a másik oldal. Megemel a két lábamat a elejénél, vagy lenyúlsz. Jön előre a láb, 2-t rúgsz, hátra, 2-t rúgsz egymáson. Jön fel, és le. Pici lábkör, másik irányba is, és fel, hátadra fogsz feküdni. Próbatétel jön az 1-es, feljön a két lábodat, nagy levegőt veszel, és gyere fel. Megnyúlsz a lábujjad felé, füled mellett van a kar, erőközpontodat tartod, görbülj a lábad, fent marad. Megint feljössz, megnyújtózol, lejön a láb, és fel, és görbülj vissza, lejön a karodába. Innen jössz fel, államelkoskodsz, megemel a láb, megnyúlsz, füled mellett van a kar, visszahozod, és görbülsz lassan. Lehúzod a karod, feljössz ülésre, előre jön a felé, fóka jön. 3-szor összül felső talpén, gurulj hátra, gyere vissza. Keresztben a lábad is feljöttél, fekvőt támasz, nagy levegővétel, fújra legördülsz, áll a mellkasod felé nézed, hogy előre sétálsz, egy darab karhajlítás, háztetőpóz, visszasétálsz, és gyere fel, lehúzod a karod, megfordulsz. Két kar, keresztelsz kontrollal, legördülsz, lefekszel, 100-as. 1, 2, 3, 4, 5, fújod ki a levegő. Jön, felgördülés. Gördülj lassan vissza. Lejön a két kar, egy lábkörzés. Egyik oldal, másik oldal, lábcsere. Befelé, és kifelé. Lejön a láb, felgördülsz, matrac elejénél vagy. Gurulsz a hátadon. Visszajön a fené, nyújt az egyik láb. Egy láb nyújtás, páros lábnyújtás, olló, páros lábleengedés, 2, 3, 4-re fel, keresztező. És terület megnyújt, feljössz ülésben, gerincnyújtás előre. Nagy levegőt veszel, fújj ki, erőközponttal, fenékszorít, visszajössz. Lejön a kar, hajlít a láb, nyitott lábú hinta, összezárod, letámaszkodsz. Egy lábkör az egyik irányba, dugóhúzó, és visszajössz fülrészbe. Nagy levegő, fújod, 2, 3, feljössz másik oldal. És hattyú. Felköltéssel nagy levegőt veszel, feljössz, megnyúlsz, egyik irányba nézel, felkör közé. Gördülj le. Egy lábrugás jön, alkartámasz. 2-szer rúgsz felé cserélsz. Párosnyújt. 3-szor rúgsz. 1, 2, 3, és fent nyúlsz. Lejössz 1, 2, 3, és nyúlsz. Legördülsz, karló pihenés. Hátadra fogsz feküdni. Nyakhúzás jön, nagy levegő. Újra gördülsz fel a csigoljáról. És egyenes háttal dőlsz, hátra billányt a medence. Oldalás sorozat. Matrac eleje, elő, hátul, egymáson jön fel és le. Pici lábkör, hasra. 10-szer összeüt a sarok. 5, 4, 3, 2, 1. Másik oldal jön. Matrac elejénél a láb. Rúg. Fel, le, pici lábkör. Próbatétel jön, fent van a lábad, füled mellett van a kar. Nagy levegővétel, fújra gyere fel, megnyújtózol, füled mellett a kar,
Nyújtózol a lábujjak irányába, fennmarad a láb, legördülsz. Próbatétel 2. Feljössz, megtart, lejön a láb, és fel. Gördülj le. Lejött a láb. Nagy levegő. Emel a kar, emel a láb, megtartod, füled mellett a kar, és gördülj le. Lehozod a karod, feljössz ülésbe, fóka. 1, 2, 3. És feljössz, megfordulsz, fekvőtámasz, legördülsz, nyugatod a fejed. Egy karhajlítás, háztetőpóz, visszasétálsz, és gyere fel, lejön a két kar, megfordulsz, utolsó ismétlésszám,